Hálóztak! Megint a szokásosan? Ja. Koptál innen? Gyere előttem, ja! Nem volt meg a tempó. Ó, menjek egyet. Jó. Följöttél, Hubika. Fel. Na, látod azt a szőnyeget ott? Aha. Ott azon kéne átjönni. Csak most meg lehet, hogy nem látják a nézők. Hogy én bedöntöttem a kamerát. Na gyere! Na megyek. Pálya! Aha. Tehát most srácok, mondjátok meg, hogy ki az, aki buzi, meg hogy miért lennél buzi, most abban mi a jó? Ja. Érted? Na menjél. A pálya. Pálya! Basszeg! Miért mentem el oldalra, följött ez a hülye szar dropper. Kivágom a kukába. Specialized gyári dropper. Most nem megy le. Lágom. Láreztem és lenyomom és kinesszem a levegőt. Ennyi volt. Most nem jön fel. Van. Kevés a tempó. Ja. Végre! A gyerekek, készülök a pályára. Hubi videóz. Ezt megpróbálunk valamit beadni. Pálya! Elég kis gagyika volt. De azért most komoly. Ez az boró elviszigri. Elég az alföld, srácok. Nem szép. Back on track. Ha, gyere. Aha. Pálya. Pálya. Megy a videó.